Sziasztok! Már megint egy brutális építkezésekhez használható gép bemutató következik. Amint láthatjátok, ez egy gyémánt betétes betonhoz, kőhöz, falhoz való magfúró, erős, mint a franc, van hozzá 4 fúrószerszám, és ahhoz képest az ára se nagyon rossz. Hát ebben a videóban megmutatom nektek, hogy mit tud és milyen minőség, azt már elmondom előre, hogy azért nehézségeim adódtak vele, de igazából használható, tartsatok velem ma is. Egy nagy kartondobozban érkezett az egész, és van egy ilyen műanyag koffer, nyilván ebben van maga a gép, meg 4 darab különálló papírdoboz, ezekben vannak a fúrók, 4 különböző méret, ugye ez a legkisebb, ez egy 25 mm átmérőjű, és a hossza pedig mindegyiknek, hát a hasznos hossza, ugye ez a része, ez megy rá a gépnek a menetes végére, ezt majd mutatom. A hasznos hossza, amilyen hosszú furatot lehet vele készíteni, az 40 cm, ez mindegyiknek így van, tehát azért az már egy átlagos fal átfúrásához is elégséges lehet, illetve hát azért a 40 centin az igazából szerintem már elég sok mindenhez elég, és akkor ugye van ez a 25, van egy 50 mm-es, végül is nem is rakom el, van egy, azt mondja, hogy 76 mm-es, és az utolsó pedig egy 102 mm-es, hát ugye ezzel lehet a 100 mm-es csöveknek, például a szennyvízcsőnek, meg ilyesminek megcsinálni a furatot. Azért 102 mm, hogy ugye a 100 mm-es cső kényelmesen beleférjen. És ez mindegyik gyémánt fúró, ami azt jelenti, hogy ide a végébe ezekbe az ilyen vágóélekbe, nem tudom, hogy itt a felvételen mennyire látszik, ilyen apró ipari gyémánt szemcsék vannak beleágyazva, és azok tudják tulajdonképpen koptatni a betont, követ, téglát, ezáltal fúr. Na és maga a gép pedig egy ilyen hordozó kofferben van, mondjuk igazából az a helyzet, hogy ugye ebbe a kofferbe csak a gép fér bele, és a fúrók közül egy sem, tehát igazából így egyszerre nem tudjuk benne hordozni, de a gépet azt legalább tisztán és biztonságosan lehet benne tartani. Van hozzá egy ilyen vízfelszívó cső, ugyanis ez a gép is olyan, majd itt mutatom, hogy a fúrás közben tud hűtővizet használni, és a fúrónak az üreges közepén keresztül kifolyatja, kinyomja, és így folyamatosan nedvesíti és hűti a vágóélet. És akkor ehhez van egy ilyen kis átlátszó cső. Ez egyébként úgy volt belerakva gyárilag a dobozba, hogy ahogy le volt csukva a fedele, itt összelapította ezt a csövet, de mivel ez egy ilyen rugalmas cső, így most már egy pár napja kinyitottam, így kirúgta magát, úgyhogy hát azért még mindig látszik, hogy így össze van lapulva, sőt itt hát talán kiukadva nincs. Na, szóval nem túl óvatosan rakták bele, és pont így valamihez így hozzányomta a doboz fedele. A lényeg, hogy ez egy ilyen körülbelül 2 méter hosszú ilyen átlátszó cső, és akkor az egyik vége így rámegy ide a gépnek erre a csatlakozójára, a másik vége is ugyanolyan. Szerintem úgy működik, majd megnézzük a leírásban, de szerintem olyan, mivel ehhez nincsen
elektromos szivattyú, pumpa vagy semmi, hogy valószínűleg a gép maga, ahogy forog, felszívja a vizet. Én legalábbis úgy képzelem, mert különben, hogyha csapra kellene kötni, akkor ugye csak olyan helyen tudnád használni, ahol van vezetékes víz a közelbe, ez azért nem előnyös. Szerintem felszívja, de ezt majd látni fogjuk. Hát meg még mi van a dobozba? Van egy ilyen érdekes képződmény, ez valójában egy ilyen váltámasz, ezt is majd mindjárt mutatom, meg maga a gép. Ennyit tartalmaz a csomag, illetve hát egy zacskóban a használati útmutatót, egy kis imbuszkulcsot és 2 darab pót szénkefét a motorhoz, ezzel a gép élettartamát lehet növelni. És itt van maga a gép, hát ez egy őrületesen masszív, teljesen fém szerkezet, hát mutatom, ez a része is fém, gyakorlatilag csak a fogantyú, a 2 fogantyú az, ami műanyag az egész gépből, még ez a sebességfokozat választó tekerő gomb, ez is fémből van. Mondjuk ez a fogantyú, ez nem valami ergonomikus, hanem inkább ilyen, hát mondhatni formatervezetlen, masszív érzetű, de se nem gumírozott, se nem különösebben kézreálló a fogása, de hát igazából ez legyen a legnagyobb baj, és az is még egy tök jó dolog, hogy itt a tetejében, a gépnek a hátulján van egy ilyen kör alakú vízmérték, ezzel ugye azt lehet elérni, hogy amikor így kézben tartva az ember, ja, természetesen ez az alsó fogantyúnak a szöge állítható, amikor így kézben tartva készítesz egy függőleges furatot, akkor itt ezt a tetején lévő vízmértéket figyelve, ugye folyamatosan függőlegesen lehet tartani a gépet, hiszen hogyha itt ezt a buborékot ugye a körben tartod, akkor mindig vagy függőleges lesz a gép, és ezáltal a furat is maga függőleges lesz. Szerintem ez egy okos ötlet, meg itt az oldalán is van még egy vízmérték, ez pedig, hogy amikor ilyen vízszintes furatokat akar készíteni az ember például egy falba, akkor tud segíteni ez a buborék, hogy a gépet ugye vízszintesen tarts, és amúgy ezt a váltámaszt pedig ide ennek a vízmértéknek a helyére lehet felcsavarni. Ebben az esetben azonban ugye választani kell, hogy vagy szeretnéd a vízmérték kínálta előnyöket, hogy tudjad ugye függőlegesen tartani a gépet, vagy pedig szeretnéd, hogy legyen váltámasz, hogy erősebben lehessen nyomni. Ugyanis ennek a váltámasznak, én nem értem, hogy miért egyébként, ennek itt a tetejében ugyanúgy lehetne egy vízmérték, és akkor nem kellene róla lemondani a váltámasz használata esetén, de ebben nincs, és akkor, hogyha mondjuk egy falba akarsz fúrni, akkor ennél így meg lehet támasztani a gépet, és így jó erősen lehet nyomni befelé. Igazából a függőleges fúrásoknál valószínűleg nincs erre szükség, mert úgy sokkal könnyebb nyomni, meg a gép saját súlya is segít, úgyhogy valószínűleg a váltámaszt inkább a függőleges furatok készítése, vagy mi ez a vízszintes furatok készítése esetén érdemes használni, és hát tulajdonképpen ennyit tartalmaz a csomag, és ami még említésre méltó, az ez a gépnek a csatlakozó kábelén látható dobozka. Ilyet már láthattatok, hogyha emlékszel rá, vagy láttad már, van egy videóm, szintén a Vevortól érkezett ilyen nagy 40 centis vágótárcsájú betonvágó fűrésznek a bemutatójáról, és annak a gépnek is ugyanilyen dobozka volt a vezetékén, méghozzá azért, mert az is vízzelt is, a hűtésre vizet is használó gép, és hát ugye az elektromos áram és a víz nem feltétlenül barátok. Természetesen ezek a gépek úgy vannak megcsinálva, hogy az elektromos rész és a vízzel érintkező rész egymással ne legyenek kapcsolatban, de minden esetre a gyártó
úgy gondolta, hogy nem árt ezt extra biztonsági felszereléssel ellátni az ilyen gépeket, ahol a legkisebb esély is van arra, hogy a víz és az elektromosság esetlegesen egy meghibásodás esetén egymással érintkezésbe kerüljenek, ugyanis ez a dobozka ennek a gépnek, meg a betonvágó fűrésznek, annak egyébként itt meg tudod nézni a bemutató videóját, hogyha még nem láttad. Ez a dobozka, ez egy FI-relé, vagyis életvédelmi relé, ami annyit jelent, hogy ez a doboznak a belsejében lévő elektronika képes érzékelni azt, hogy a gép felé menő áram és a gép felől visszajövő áram, az áramkörben keringő áram között van-e különbség. Hogyha kevesebb áram jön visszafelé, az azt jelenti, hogy valahol valami fajta zárlat, áramszökés van. Ez éppenséggel előfordulhat akkor, hogyha a víz és az elektromosság érintkezik, és valahol, akár a te testeden keresztül, ugye, hát a földbe levezetődik az áramból valamennyi, hát ez probléma lenne, ezért ez az elektronika, amikor ilyesmit érzékel, akkor azonnal millisekundumos válaszidővel eszméletlenül rövid idő alatt lekapcsol és megszakítja az áramkört, ezáltal az áramütés veszélyét lecsökkenti, illetve hát meg is szünteti, hiszen egy eszméletlenül rövid idő alatt lekapcsolja az áramot, és ezáltal növelve a gép biztonságosságát. Ez szerintem baromi jó dolog, hogy ez van benne, azzal együtt, hogy egyébként természetesen FI-relé beépítve minden ház, minden épület elektromos hálózatába kell, hogy legyen, de szerintem a gyártó arra is gondol, hogy ha mondjuk olyan területen használod a gépet, vagy agregátorról, vagy valami külterületen, ahol esetleg véletlenül ne lenne a hálózatba beépítve FI-relé, vagy annyira hosszabbítón használod, ami már a beépített az épületben lévő FI-relé esetében egy hosszabb válaszidőt eredményezne, akkor itt van közvetlenül a gép előtt is egy, és ezáltal biztonságosan használható, annak ellenére, hogy ugye víz is van az egyenletben, nem csak áram. Hát és még valami, amit meg akarok mutatni, az, hogy hogyan megy rá a gépre a szerszám. Ugye, ahogy mutattam, menetes. Itt a gépnek a végén van egy ilyen védőkupak, és akkor itt van egy ilyen jó nagy átmérőjű menetes rész. Ugye meg is mondom nektek, hogy ez egy 32 mm átmérőjű menet, és ahogy látható, itt a közepe lyukas, ugye itt ezen a csövön szívja be a vizet, és ezen a lyukon keresztül pedig belenyomja a szerszámnak a közepébe, a szerszámnak itt belső menete van, és az megy rá ugye erre a menetes részre, és azt írja a használati útmutató, hogy be kell zsírozni ezt a menetet, mielőtt rácsavarjuk a szerszámot, méghozzá azért, hogy utána ne feszüljön, ne rágódjon rá nagyon, hanem utána legyen esély arra, hogy le tudjad szerelni. És hát ami szerintem fontos megjegyezni, hogyha egy ilyen gépet akarsz venni, akkor azért nem árt, hogyha vannak otthon meglehetősen nagyméretű villáskulcsaid, ugyanis ez a szerszám nyilvánvalóan a fúrás során eléggé ezre a menetre rá fog szorulni, és nem lehet majd valószínűleg, hát ezt majd meglátjuk, de én valószínűleg tartom, hogy nem lehet majd kézi erővel leszedni, és itt a gépnek a tövénél, ennek a menetes résznek a tövénél van egy ilyen két lapolás, amire egy 32 mm-es laptávolságú villáskulcs illeszkedik. Szerencsére ilyenem van itthon, nekem ez a legnagyobb villáskulcs, amin van. Azonban a szerszámnak a 6 lapfejű része, az viszont ennél még nagyobb, ez egy 41 mm átmérőjű vagy laptávolságú ilyen 6 lapú dolog. Hát ekkora 41 mm-es villáskulcsom nincs itthon, úgyhogy erre én ezt a csőfogót fogom majd használni, hogyha erőnek erejével kell leszedni, ezt majd látni fogjuk. Csak minden esetre ilyen villáskulcsokat nem adnak hozzá a gyári készletben, tehát nem árt, hogyha
ilyesmivel felkészülsz, hogy majd tudjad használni, illetve leszedni a szerszámot a gépről, hogyha ilyen gépet veszel, és ilyen sima gépzsírt fogok használni, nyilván nem kell rá sok, tehát nem kell itt iszonyatosan beteríteni. A lényeg az, hogy zsíros legyen ez a menetes rész, és akkor nem fog nagyon rágyógyulni a szerszám. És hát nyilván ez a menet a szerszám vagy a gép forgásával ellentétes irányú, tehát ráfelé fog szorulni használat közben. Úgy, meg amit még nem mutattam, vagy hát már említettem, hogy itt van egy ilyen 1-es és 2-es fokozat választó kapcsoló. Ez a gép elektronikusan nem szabályozható fordulatszámú, hanem itt mechanikusan egy sebességváltó van, tulajdonképpen a fogaskerék áttételt változtatja, és ha jól emlékszem, a leírásban az szerepel, hogy 1000 és 2250 es fordulatszám közül lehet választani. Nyilván a kisebb átmérőjű furatokat a nagyobb fordulatszámmal lehet csinálni, a nagyobb átmérőjűeknél viszont már ajánlott a kisebb fordulatszámon dolgozni, és azt még meg tudom mutatni, itt bedugom nektek, hogy hát lágyindító elektronika az nincsen a gépbe építve, tehát ilyen baromi hirtelen. Ja, várjál, a firelét fel kell kapcsolni. Jaj. Na. Be kell kapcsolni, és akkor látod, hogy ilyen hát lágyindítás nincs, hanem ilyen hirtelen így meg is rántja a gépet, ahogy elindul, de hát igazából ez legyen a legnagyobb baj. Tulajdonképpen ennél nem igazán szükséges a lágyindítás, be kell indítani, és utána, amikor már a teljes fordulaton megy, akkor kell elkezdeni a fúrást. Ezt írja a használati útmutató is, mert akkor tud teljes teljesítménnyel dolgozni. Szóval ennyi. Na, nézzük akkor ténylegesen a fúrást. Na, hát itt van a gép, ugye itt van ez a vízbe menő oldal, egy ilyen kis slagdarab, a végén van egy golyós csap, amivel teljesen el is lehet zárni, meg szabályozni lehet a víz áramlási sebességet. Ide ennek a csőnek az egyik végét rányomom, a másik végét meg bele rakom ebbe a vödör vízbe. Hát remélem, hogy úgy van, ahogy gondolom, és a gép felszívja magától a vizet. Ezt mindjárt kipróbáljuk. Hát nem. Akkor viszont valószínűleg csak úgy tud vizet kapni, hogyha az ember egy slag végére ráteszi. Az azért nem vicces, mert ugye így akkor valójában terepen nem nagyon lehet használni a gépet olyan helyen, ahol nincsen vezetékes víz, mert hiszen ugye magától nem szívja fel, és csak olyan helyen tudsz belejuttatni vizet, ahol a vezetékes víz nyomásával ugye belejuttatott, tehát egy csapról tudsz neki vizet adni. És egyébként ez azért is furcsa, hogy ezt a gépet így oldották meg, mert itt van itt elővettem ez a korábban említett betonfűrésznek a tartozéka. Ez egy ilyen kis adapterrel működő 12 voltos vízszivattyú, van hozzá egy ilyen cső, ezt belerakod egy vödör vízbe, ezt bedugod egy konnektorba, és akkor ez a kis szivattyú folyamatosan nyomja bele a megfelelő mennyiségű vizet. Ez egy olyan filléres alkatrész, hogy nem értem, hogy ehhez a géphez miért nem adtak, ezért gondoltam, hogy ez biztos saját maga felszívja a vizet.
De hát nyilván ezt a pumpát, hogyha vettél már egy ilyen betonfűrészt, akkor ezt ehhez a géphez is lehet használni. Most nyilván én nem ezt fogom, mert azt feltételezem, hogy nincs mindenkinek ilyenje, hanem kihúztam a slagot, és ott van a túloldalon a háznál a kerti csap, úgyhogy ki kellett húznom 50 méter slagot, hogy ezt meg tudjuk csinálni. Azt viszont meg tudom még nektek itt mutatni, és ez viszont igazából előnyös, hogy ez a csapja, amit az előbb említettem, ennek olyan a vége, ez az ilyen szabványos slagcsatlakozó, hogy erre ez a slag így, hát amennyire várja, egy kézzel rá tudom csattintani, ez így belemegy, és és így bele pattan. Na de milyen hülye megoldás már az, hogy el kell mennem 50 méterre a csaphoz megnyitni a vizet, hogy tudjak fúrni. Na mindegy, most ilyen enyhén csurogva megnyitottam, most először ezzel az 50 mm-essel próbálunk egy fúrást. Ez a betontömb egyébként az, amit múltkor a betonvibráló gép tesztjénél használtam, ez az, ami meg volt vibrálva, jó tömör és kemény, mint a fene. Egyébként, ha nem láttad, a betonvibrátor gépről is itt van még videóm, meg már ezt a betontömböt a betonfűrész tesztjéhez is használtam, ezt vágtam félbe, és most meg még a fúrásnál is jó szolgálatot tesz, úgyhogy végül is megérte megcsinálni. Na nézzük! Aha. De hogy tudom megkezdeni a furatot? Mert hát látod, hogy mi történt. Azonnal így eltáncol, és nem középen marad. Normál esetben ezt, hogy ne táncoljon el a magfúró, ezt kétféle módon szokták a gyártók megoldani. A Vevornak is van olyan gépe, amihez van egy olyan állványzat, amit így le lehet csavarozni a fúrandó beton felületre, arra az állványra, mint egy ilyen oszlopos fúrónak az oszlopa, arra fel lehet szerelni a gépet, és akkor azon az állványon egy ilyen karral ugye teljesen fixen tartja a gépet, és ugye nem mozog el a fúrófej. Azok a gépek drágábbak, illetve én azért nem azt választottam, mert ahhoz alapból az alapkészletben csak egy darab ilyen fúrószerszám van, és hogyha ezeket külön kell megvenni, főleg az ilyen nagyobb átmérőjeket, akkor úgy szerintem drágábbra jön ki, de az igaz, hogy akkor lesz egy ilyen fúró állványod hozzá, szóval érdemes azon elgondolkodni. A másik megoldás, ami viszont az ilyen kézben tartott gépek esetében szokott működni, az pedig az, hogy ugye van egy központosító, ez itt folyik a víz, egy központosító fúrószár a magfúrónak a közepébe, ami ugye valamivel hosszabb, mondjuk egy 8-as vagy egy 10-es fúrószár, és az tulajdonképpen előfúr az anyagban, és utána az már nem hagyja eltáncolni a fúrószárat, de hát ugye ebben ilyen nincs, és nem is lehet beletenni, és a készletben sem adnak hozzá semmi ilyesmit, tehát egyszerűen nem tudok jobbat, mint hogy meg kell próbálni a legelején olyan fixen tartani, hogy elkezdje, hogyha már belemar az anyagba a megfelelő helyen, akkor már utána ugye az már megvezeti, csak az első, mit tudom én, fél vagy 1 centit kell valahogy megkezdeni. Hát ott most már elkezdte, és most már megvezette. És így már megfelelően viszi. És így látszik is, hogy már ott bele mart, és akkor így már, ugye, így már ott.
static where the shadows proceed. Cold drip ass like a venomous seed. I bleed through the wires with breakneck speed. A ghost in the grid that the system can read. Voltage in my tongue when the pulse expands. Shockwave burst through the circuit. Na, hát működik a dolog, meg viszi a betont, csak tényleg az, hogy így elindítani volt nehéz, hát nem tudom mennyire látszik a képen, itt egy kicsit körülötte, amíg még eltáncolt, egy kicsit máshol is belemart, de miután ugye sikerült annyira belekezdenem, hogy utána az már megvezette a fúrót, utána már valójában tök jól vitte, és látszik is, ahogy a kőzet szemcséket is teljesen elvágta. Shockwave burst through the circuit lands. I carve my name with electric hands, ripping reality off its stands. My cadence violent, mutant minded, bar so quick to get blinded, grinded. I'm the venom sign of the dark design. That blick so sharp it rewrites your mind. Let me break it. Let me break it. Spitting and ripping and flipping the tempo. I'm bending the echo. I'm twisting the threshold. Velocity, death blow, deadly electrical, mentally radical, non-symmetrical. Na és akkor most nézzük, hogy kézzel leszedhető-e a szerszám. Hát nem igazán, úgyhogy kell a fogó, ahogy gondoltam is. És akkor így ezzel megindítod, és akkor így már leszedhető, mert most még ezt a nagy 100 mm-est is ki akarom próbálni, hát remélem, hogy meg tudom indítani vele a fúrást, és nem táncol el nagyon. Nyilván a legnagyobbal is ki kell próbálni. Amint láttad, most sokkal könnyebben meg tudtam indítani, látod, és egy fél centit már belemart, innentől kezdve már nem táncol el, és innentől kezdve már helyben marad, mert az már megvezeti. Úgyhogy na, az előző valamiért nem akarta megkezdeni jól, de ahogy látom, ezzel a nagyobbal sokkal könnyebb. This is the damage mechanical. I'm the cold night runner with a boy born spark. Heartbeat slapping like a beast in the dark. Eyes lights to fear like a laser. Na, ilyenkor a végén vigyázni kell, amikor átmegy rajta, akkor megszorulhat esetleg. Na, majd mindjárt meglátjuk, hogy tudjuk kiszedni a szerszám belsejéből a betontömböt. Most elzárom a vizet. No trace left on the system's lab. I'm the impulse surge in a blackout storm. The shape that flickers then shifts form. My tongue transforms in a deadly swarm. A cyclone built where the circuits to form. I outrun patterns, break recursion. Mind immersion, rapid dispersion. Every verse of violent version. Speed so raw it splits and bursts. I bend dimensions. Hát az egyébként látható, hogy ugye ezt a hát ilyen 10-12 centi vastagságú betont fúrtam át vele, ez egy meglehetősen kemény tömörített beton. Vitte, hát kellett hozzá néhány perc, de az látható, hogy igazából a szerszámnak az éle az nem csorbult ki tőle, tehát nem lett tőle semmi baj, tehát nyilván ilyen betonfúrásból is jó párat ki kell, hogy bírjon egy ilyen szerszám, meg hát az látható, hogy mivel ugye ez egy kézben tartott gép, nem tudtam tökéletesen függőlegesen tartani végig, és volt itt egy, amikor kicsit megfeszült, és akkor olyankor itt hozzáfeszült a furatnak a falához, és akkor itt a festéket egy kicsit sikerült szednem a fúrószárról, de hát ez ilyen, meg hogy itt benne van a közepében a kifúrt beton, ezt majd mindjárt valahogy ki kell ütögetni belőle, leveszem a gépről a szerszámot, és akkor megnézzük, hogy jön ki belőle.
limits with cold persistence. In the dark, I keep my distance, then strike with surgical brilliance. Phantom by turbine, speed so sharp it breaks the spine. Flow so quick it warps the line. A storm encoded in design. Phantom by turbine, pulse so fierce it melts the sign. Mind online with a deadly shine. I tear through time at ultra fine. A gép működik, igazából tökéletesnek nem tökéletes, hát az is látható egyébként, nem tudom onnan messziről mennyire, hogy ugye mivel közben nem teljesen függőlegesen tartottam, ezért nem teljesen egyenes lett a felület, hanem van benne egy kicsit kanyar, és azért tudott beleszorulni igazából, tehát valójában ez user error, én tehetek róla, hogy nem teljesen egyeneset fúrtam, hanem itt van benne egy kanyar, és ott szorult bele. Szóval na, látható, hogy a gép masszív, jó anyagokból van, legalábbis erős anyagokból van, az ereje bőven kellően erős, baromi nagy a nyomatéka, vigyázni is kell, hogy ha esetleg véletlenül megakadna az anyagban, akkor nehogy kicsavarja az ember kezét, mert nagyon erős, a szerszámai is, nem tudom egyébként azt nyilván megítélni, hogy egy ipari használatban mennyire lennének tartósak, de az látszik, hogy most így egy fúrástól semmi kopás nem látszik a szerszámnak az élén, tehát nyilván háztáiban vagy kisipari használatban feltehetőleg elég sokáig bírják ezek a szerszámok, kapható hozzá minden méretben. Igazából az ára a teljesítményéhez, meg ahhoz, hogy 4 szerszám van hozzá, ahhoz képest szerintem meglehetősen kedvező. A linkjét természetesen, mint mindig berakom a videó leírásába, hát láthattátok, hogy milyen. Én ezt több dologra is fogom a jövőben használni. Egyrészt az új napelemrendszernek a kábeleit, ahol bevezetem a falon keresztül, kell majd egy kisebb átmérőjű 25 mm-es furatot készíteni, meg például a készülő pincének a tetején is akarok majd egy szellőzőt fúrni a betonfödémen keresztül, úgyhogy tudom majd mire használni. Hogyha egy ilyenre van szükségetek, én azt gondolom, hogy ez árérték arányban egy megfelelő cucc, nyilván nem tökéletes, de hát azért azt is, hogyha utána nézel, azt láthatod, hogy a komoly, nagymúltú márkákból a hasonló teljesítményű gépek 4 ilyen szerszámmal, azok nagyon sokszor ennyibe kerülnek, tehát igazából ez egy árérték arányban jó gép. Na, remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra, hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, mobil alkalmazásból hype-olhatod is a videót, és hogyha még nem vagy feliratkozva valamilyen okból, akkor most megteheted, jönnek hasonló építkezős tartalmak a jövőben is. Sziasztok! Static where the shadows breathe. Cold drip fast like a venomous seed. I bleed through the wires with breakneck speed. A ghost in the grid that the system can't read. Voltage in my tongue when the pulse expands. Shockwave bursts through the circuit lands. I carve my name with electric hands. Ripping reality off its stands. My cadence violent, mutant minded. Bar so quick to get blinded, grinded. I'm the phantom sign at the dark design. A glitch so